Köszöntök mindenkit. A mikrofont azt szerintem csak azért fogom használni, hogy itt a felvételnél legyen hang, mert szerintem túl tudnám kiabálni, de nem akarom. Na, de tulajdonképpen ugye az előadás, amikor beszéltük, hogy miről is kellene, hogy szóljon, illetve mi az a téma, ami aktuális napjainkban, mesterséges intelligencia és fejlesztés, informatikai eszközök, megoldások építése kapcsán. Ugye van az a vibe coding nevű kifejezés, amit sokan emlegetnek, meg sokan használnak, és ebben szeretnék én egy ilyen 20-25 perc alatt egy ilyen alap nézőpontot letenni, hogy mi hogy látjuk ezt, aki részben mi is használjuk projekteken ezt a technológiát, illetve együtt tanuljuk ezt a változást, amit a mesterséges intelligencia megjelenésre hozott az informatikai projektekben. És fölraktam egy pár logót, és nem tudom, hogy én személy szerint nem szeretem ezeket a játékokat, amikor az előadó megpróbál ilyen interakciót kierőszakolni mindenféle bugyuta dolgokkal, de hogy próbálkozunk meg vele mégiscsak, hogy mond-e ez a logó valakinek valamit. Elállok innen, csak hogy az operatőrt is challenge-eljem egy kicsit, hogy forogjon utána. Meg ez. Ez elég új, de ezt ugye nem tudjuk, hogy ez a Google-nek a logója. Google AI Studio. De hát ő a nagy erő birtokosa most jelen pillanatban, ugye az Anthropic Cloud Code-ról beszélünk. És jó messziről majd nem lehet látni, de aki majd a szlájdokat megnézi utána, a kisbetűket is el tudja olvasni. Egy ilyen idővonalat próbáltam felrajzolni, hogy mi is történt tulajdonképpen, meg mennyi idő alatt hova jutottunk el a mesterséges intelligencia támogatott a fejlesztés területén. És ugye nem is volt olyan régen, amikor még a Copilotot mindenki várta, mint a megváltót, meg a Codex, meg egyéb ilyen modellek, amik majd jönnek, és akkor meg lehet neki mondani chat formájában, hogy írjál kódot, és akkor az jó is lesz. Nem csak olyan lesz, hogy mint a ChatGPT-be beírjuk, és akkor kimásoljuk, és aztán utána beleesünk egy ilyen végtelen loopba, amikor a hiba üzeneteket is vissza lehet neki dobálni, amit nem sikerült elsőre megírni. De tulajdonképpen ugye az látható, hogy onnantól elindulva, hogy egy nyelvi modell, ami szöveget, szótagokat, vagy nevezzük tokennek, teljesen mint egy generál előre, mint amikor megy a mozdony, mint a Thomas mozdony menne, és így rakná le a síneket maga elé mindig, amikor éppen kanyarodik valamerre, akkor balra vagy jobbra kanyarodott, de csak az néha sikerül, néha nem, és akkor jött nyilván a hallucináció, meg egyéb kérdések, de hogy ez egészen kiforrotta magát odáig manapság, hogy igazából nem az a lényeg, hogy milyen modell, az is lényeg nyilván, hogy milyen nyelvi modellt használunk, hanem az a mechanizmus, ahogy egyébként egy alapvetően szöveggenerátor képesség meg tud támogatni egy fejlesztést. És a fejlesztés alatt én azt értem, hogy van egy valamiféle üzleti vagy műszaki igény, amit le kell tudnunk programozni, és minden hozzá kapcsolódó járulékos tevékenységet el kell, hogy tudjunk végezni. Le kell tudjuk dokumentálni, le kell tudjuk definiálni a teszteseteket, le kell tudjuk tesztelni, a teszt eredményeket is el kell tudjuk rakni, vissza kell loopolni a fejlesztésbe, tehát mindenki ismeri, aki informatikában talán egy picit jártasabb. Ugye azért ez egy ilyen matekos, több embert igénylő folyamat, tehát onnantól kezdve, hogy valakinek valami kipattan a fejébe, hogy mit kellene megvalósítani, ahhoz képest, amíg eljutunk odáig, hogy egy kód, vagy egy alkalmazás, vagy egy weboldal, vagy egy bármi működőképes állapotban van, azért nem szoktunk hozzá, hogy itt ilyen 15-20 percek telnek el, hanem hozzá voltunk szokva ahhoz, hogy itt napok, hetek, hónapok is eltelnek addig, amíg az ember ilyen állapotokba eljut. Na most azt látjuk, hogy a jelenleg elérhető képességű mesterséges intelligencia eszközök, azok olyan mértékben képesek ezt jó minőségben szolgáltatni, hogy nagyon sok olyan fundamentális kérdést kell elkezdeni feszegetni, hogy egyébként mi lesz a fejlesztőkkel. Lesz-e olyan, hogy fejlesztő? Kell-e olyan, hogy fejlesztő? Mi lesz az érték, hogy én tudom, hogy mondjuk egy programnyelvbe hány darab kapcsolós zárójelet nyitottam ki, és akkor legalább annyit kell bezárni, hogy ne legyen szintaxis hiba, hogy ez érték lesz? Tudnom kell nekem fejből, hogy kell egy autentikációt megcsinálnom egy Microsoftos környezetben, vagy nem kell, vagy Google autentikációt. Kell azt nekem tudni, vagy elég nekem annyit mondani, hogy legyen Google autentikáció egy mobilapnál? Most ott tartunk, hogy elég megmondanom, hogy kell
hogy legyen Google autentikáció, és valahogy kitúrja magának. Tehát, hogy nyilván belemeltünk majd abba is, hogyha lesz valakinek kérdése, hogy ezt hogyan, meg miként lehet megcsinálni, de hogy alapvetően egy olyan fundamentális shift történik, vagy megpróbálok magyar szavakat használni, mégis magyarul van az előadás, tehát hogy alapvetően változik meg egy informatikai csapat szerep összetétele. Azt látjuk. Tehát külföldi ügyfeleknek dolgozunk, nagyon nagy platformok motorjait, egyes funkcióit építjük, és valamelyik nap elhangzott egy meetingen az, hogy everyone becomes everyone. Tehát, hogy nincs már olyan a fejükben már nekik se, hogy valaki csak tesztelő, vagy valaki csak, nem tudom, backend fejlesztő, vagy ő a jávás gyerek, és akkor majd a jávás gyerek megcsinálja. Vagy majd van egy frontendes, aki Figmában kifestőkönyvet rajzol, amit majd utána megért a fejlesztő, hogy mit kéne csinálni, de hát, hogy föl kéne őt készíteni arra, hogy mit rajzolhat, mert egyébként nem olyan egyszerű megcsinálni feltétlenül, ami szép, meg logikailag annak jónak kéne lenni. Tehát az, hogy egy ilyen fejlesztő környezet simán be tud nyalni egy szalvétára rajzolt skiccet, és abból csinál egy olyan weboldalt, ami úgy néz ki, mint hogyha egyébként jó lenne. És azt, hogy ezt mondjuk összehasonlítjuk azzal, ami ezelőtt 2 éve volt, hogy mennyi nap, meg óra, meg idő, iteráció, hol legyen a gomb, mit csináljon az a gomb, kell-e még oda valami. Ezek gyakorlatilag olyan szintű rutin funkcióként beépültek ezekbe nem is a nyelvi modell tudja ezt, hanem azok a mechanizmusok, amik felépítik magát a szoftvert. Ugye először ez talán akkor volt érzékelhető, amikor egy egyszerű ostoba ChatGPT, bocsánat a jelzője, egy egyszerű buta ChatGPT modell helyett megjöttek az érvelő thinking modellek, ami generált magának annyi szöveget, ami alapján már valamilyen módon tudta iterálni, vagy visszaforgatni azt a fajta gondolkodást, aminek a végén lett egy jó válasz. Aztán megjelent az úgynevezett agent kifejezés, ami meg ügynök, meg ilyen ágens, a kedvencem. Ezt nem értem ezt a szót továbbra sem, miért van így, de hogy amikor elkezdődik az a fajta mechanizmus, amit egyébként így régóta várt az, aki sci-fi filmeken nevelkedett, hogy valamiféle csírája legyen már valami autonómiának a gondolkodásban, és azoknak a képességeknek, ami ott a háttérben zajlik, az legyen egy subagent, vagy legyen egy olyan network, ami magától épül fel. Vagy van olyan feladat, amit én nem tudom, hogy kell megcsinálni, de elvárnám egy logikától, hogy tervezze meg, találja ki. Itt van a dokumentáció, olvasd el, kisfiam. Nem tudom, hogy kell Databricks-be autentikációt csinálni. Ott van a publikus GitHub repozitoriba, vagy a fejlesztői kódba, vagy a dokumentációba le van írva. Ha én csinálom, el kéne olvasnom, de hát nem én csinálom, te csinálod, olvasd el. Cloud Code elmegy, elolvassa, megírja, elmondja, mit csinált, és működik. Tehát ezt nap mint nap átéljük. Azok a feladatok, amiket egyébként eddig hetekig, hónapokig csináltunk, azok órák alatt kész vannak. Ha tetszik, ha nem. Tehát, hogy itt ez kicsit olyan ez a terület, ami ha valaki látta a Don't Look Up című filmet, nekem olyan érzésem van néha, hogy úgy szeretnénk azt hinni, hogy rendben van minden, de igazából nincsen. És nem rémizgetni, vagy tehát nem jó szó az, hogy valaki, itt nem tudom, nem pánikkeltés a célja az előadásnak, meg nem, én se szeretem, de éppen valakivel beszélgettem, hogy az olyan, mint amikor a macska nyugodtan ül otthon, hogy így befordítja a lábát, és akkor tudja, hogy nem kell ugrani sehova, és akkor lefekszik ilyen kenyérbe, így hívja a lányom, ilyen cipóba ül, vagy a talpán. Mert akkor tudja, hogy mindig ugorni kell, hogy valami felkészültség, mindig ilyen harckészültségben van, és picit az érezhető így a piacon most is, meg én is így érzem magam, hogy ha nem foglalkozunk ezzel a témával nagyon sokat naponta, akkor ez nagyon-nagyon gyorsan elmegy mindenki mellett, de olyan szinten, hogy hogy néhány fős csapatok fogják tudni felvenni a versenyt 100 fős csapatokkal. Mert olyan sebességgel lehet haladni, hogy az a fajta produktivitás, amit eddig megszoktunk, azt szinte feldolgozhatatlan. És nyilván az élet ritmusa, meg az ügyféloldali igények, azok nem jönnek ilyen mennyiségben, de mondjuk az, hogy nem kell várnom 3-4 hetet arra, hogy valaki megmondja nekem, hogy ez mennyibe fog kerülni, és aztán nekiálljunk megtervezni, hanem én láttam már olyat, meg én is csináltam olyat, hogy egy 2 órás megbeszélés végén meg lehet nyomogatni azt a felületet, amiről beszéltünk, hogy jó lenne, ha lenne. Nincs kész nyilván, meg azt
egy ilyen alaptalan önbizalom mondhatná valakivel, hogy ez tényleg működik, meg ez tényleg olyan, de nem arról beszélünk, hogy majd megírom a memót, és majd leírom, hogy ez mennyi idő lesz, meg majd kijövünk, teleragasztjuk posztitekkel a falat, és akkor majd ott okoskodunk, hogy milyen emóciók vannak a userben, meg nem tudom. Ezt megcsinálni roppantul nagy sebességgel lehet napjainkban ahhoz képest, ahol mondjuk eddig voltunk, mondjuk vagy az elmúlt 3-4 évet figyelembe véve, ez egy teljesen más műfaj. Olyan, mintha én nem is tudom, eddig kerék nélkül toltuk volna a talicskát, és most hirtelen van rajta kerék. Az, hogy ez hova vezet, meg hogy milyen szerepek lesznek, és ugye ez szokott lenni a kérdés, hogy vannak fejlesztők, vannak fiatal fejlesztők, vannak juniorok, vannak egyetemisták, vannak senior fejlesztők. Mi lesz velük? Mit csináljunk? Ki mit fog, milyen munkát kell végezni? Minek lesz értéke? Van egy kifejezés, amit én is szeretek, meg találtam is valahol, de talán jól reprezentálja azt, hogy van egy úgynevezett ilyen intent-based engineering. Tehát, hogy nem az számít, hogy én tudok-e programozni valamilyen programnyelvben, hanem van-e elképzelésem arról, hogy mit szeretnék elérni. Milyen funkcióra lenne szükségem. El tudom-e dönteni, hogy amit közbe kapok, az engem félrevisz, vagy nem visz félre, vagy jó lesz-e, vagy nem lesz jó. Tehát ez olyan, mintha azt mondanám, hogy végre van egy ilyen házépítő robot, kimegyek a telekre, így csettintek egyet, hogy akkor legyen nappali világos, meg a konyhából menjen ki a kertbe, 2 emelet, kémény, váza, virág benne, kutyaház benne, a kutya kész. De hogy hol mennek a csövek a falba, beledughatok-e a konnektorba egy plug-in hibrid autót, vagy leég a házam, ezt ugye egy vibe kódolt alkalmazás, de nem biztos, hogy tudom elsőre. Na, ha nem vagyok programozó, akkor megvan az ígérete annak, hogy fú, ez kész, ez tök jó, ez színes, azt csinálja, amit akartam, aztán amikor az ügyfél megkérdezi, aha, hogy van a logolás, meg a GDPR, meg az adatkezelés, meg a security, meg a nem tudom, meg amit tudom, és hogy hát majd megmondjuk neki, hogy legyen olyan, és akkor olyan lesz. Na ez az, ami nem fog menni. Tehát, hogy van egyfajta olyan ilyen lobogó hajú ígéret, amitől ügyfél oldalon rettenetes nehéz ez a beszélgetés, főleg, ha az ember tudja, hogy eddig mit csinált. De aki mondjuk nem tudja, és azt gondolja magáról, hogy fejlesztő lett 1 perc alatt, tehát, hogy gyakorlatilag olyan hamis ígéretek tömkelege tud ezzel születni, amit a legjobb szándéka ellenére sem fog tudni mondjuk egy junior, tapasztalatlan, nagyvállalati rendszer környezetben még nem jártas szállító csapat mondani, hogy gyakorlatilag olyan, minthogyha az iparág a saját térdénél kezdeni el fűrészelni az alapokat, mert saját magunk lábába fogunk harapni. Tehát, hogy olyan fajta beszélgetések fognak ebből születni, én azt gondolom, ügyfél oldalon, akik egyébként nem műszaki emberek általában, akik mondjuk projektet rendelnek meg aláírnak, meg felelős, meg felső szintű vezetők általában, őneki nem is feladata, hogy értse azt, hogy mi az, hogy Python, meg hány darab szerver, meg nem tudom, ő azt akarja, hogy ki tudjon szállítani 44 raklap, én nem tudom, lekvárt. Most mondtam valami hasraütésszerűen. És ehhez kell egy logisztikai rendszer, ami megrendelés, szállítmányozás, raktárkezelés, én nem tudom, mindenféle dolog, és ennek a funkciónak a megvalósításához eddig a piac hozzászokott, hogy hát ez vagy készterméken van, vagy hát ilyen hónapok. És akkor lesz belőle valami, és akkor majd iterálunk rajta, hogy de igen, eszünkbe jutott, hogy azt nem így kéne, azzal is csináljunk valamit, és akkor mindig oda kellett menni valakihez, hogy akkor ezt csinálja meg nem tudom. És hasonló az eset, mint a barkácsáruházak megjelenésénél, hogy azért el tudok menni mondjuk egy nevezzük nevén Obi Bauhaus Praktiker bármelyikbe, és tudok venni olyan szerszámokat, amivel olyan dolgokat meg fog tudni csinálni, amihez mondjuk 15 éve még mesterembert kellett hívni, hogy majd ott nem tudom, legyen egy szekrény a szobába, és akkor legyen felfúrva a konyhabútor is, meg nem tudom. Nagyon sok mindent meg fog tudni csinálni az ember ezáltal, és az informatikában is ez van, hogy nagyon sok olyan funkció kezd el közelebb jönni ügyfél oldalon is mindenkihez, hogy ilyen do-it-yourself IT lesz. Emlékszünk a weboldal készítésre, hogy ez egy mekkora sláger volt, hogy csinálok portált, és az jó lesz, és akkor majd nem tudom, csinálok neked weboldalt. Ki az, aki manapság nem kattint le egy weboldalt $5 per hóért? Én nem találkoztam olyannal, aki megbízna valaki nagy céget sok 100 millió forintért, hogy csináljon egy weboldalt, egy startup vagy egy induló vállalkozást. Nyilván van ilyen, meg kell is.
De hogy egyébként, ha az ember körülnéz, akkor ezek a funkciók, ezek jönnek csőstől. Tehát ez olyan, mintha a gravitációról kezdenénk el beszélgetni, hogy nem szeretjük meg nem is lesz olyan, hogy gravitáció, majd mi itt lebegünk, meg nem tudom. Nem lehet ezt ignorálni, hogy ez a fajta automatizáció, ez ne karmoljon bele a mindennapi világ szemléletünkbe. És ugye próbáltam azt így valahogy körbejárni, hogy milyen képességekre lenne leginkább szükség, és ugye amikor elindult a nyelvi modellféle őrület, amikor a ChatGPT megjelent, akkor megjelent ez a prompt engineering, odébb állok, és akkor le tudod fotózni, nyugodtan, hogy az, hogy egy nyelvi modellt, meg egy nyelvi modell hajtott a dolgot, hogyan instruálunk. Lemerült a mikrofon. Igen. Ez most jó. Ez fel van töltve rendesen. Na, de megpróbálok halkabban beszélni. Tehát, hogy amikor megjelentek a nyelvi modellek, akkor az a promptolás, meg hogy kérdezzünk, meg mit csináljunk vele. Halucinál, nem halucinál. Meg tudjuk-e csinálni azt, hogy mindig jól válaszoljon. És akkor volt egy ilyen szakma, egy profil, hogy prompt engineer, akinek az a dolga, hogy ez így lehet, hogy viccesen hangzik, hogy van ilyen, meg volt is. És itt nem arról szól a dolog, hogy tud-e valami értelmeset kicsiholni magából a nyelvi modell, hanem hogy 184 milliószor is ugyanolyan minőségben tudja ugyanazt a választ, meg azt a feladatot elvégezni, no az nem egyszerű. És az, hogy egy nem determinisztikus környezetben, tehát hogyha azt mondom egy nyelvi modellnek, vagy bármelyik alkalmazásnak, hogy készíts nekem egy olyan alkalmazást, ami úgy néz ki, mint a Spotify, csak fogorvosi rendelőbe lehessen vagy időpontot foglalni. Fog csinálni egy olyat, ami ugyanolyan kék, zöld, fekete, nem tudom mi lesz, de hogy 10-ből 10-szer más lesz, az biztos. Nem pont úgy fog kinézni. És ugye ettől ez az egész környezet egyfajta olyan futóvadlövészetté tud fajulni, amit nagyvállalati környezetbe beemelni, nemhogy kockázatos, de hogy így elsőre az volt mindenkinek az ötlet, hogy jó lesz ez bizonyos dolgokra, de azért hagyjuk meg, tehát hogy így ugyanúgy, mint kreatívan se könyvelünk hivatalosan, hanem vannak a szabályok, hogy mit kell elkövetni, hogy ez jó legyen, de hogy itt nem megengedhető, hogy így random kitaláljon egy nyelvi modell valamit, mondjuk egy SAP-be, hogy egy funkció hogy épüljön meg, az konkrétan meg van tervezve, ott folyamatok vannak mögötte, stb. És ezekkel a problémákkal nyilván a világ szembesült, és megpróbált olyan logikákat kiépíteni, ami igazából ezeket valahogy megugorja. És nagyon sokféle eszközt, meg modellt használunk mi is. Tényleg szinte minden, ami létezik, az egyrészt megengedett, másrészt miért ne próbálnánk ki. Nagyon sok olyan platform eszköz van, ami egyébként ezt támogatja, és az a legnehezebb feladat szerintem ebben, hogy el kell tudni dönteni, hogy milyen feladatokra, milyen részfeladatokra, és milyen modellt és milyen platformot használjon valaki. Tehát lesznek olyan rutinszerű, mechanikus feladatok, amire majdhogy nem értelmetlen emberi erőforrást tenni. Tehát például egy felhasználói dokumentáció elkészítést én biztos, hogy csak reviewztatnám emberekkel. Ugyanúgy egy fordítást sem csinál már élő ember ott, ahol nagyon nagy mennyiségű fordítást kell csinálni, mert ha biztonságilag megengedhető, hogy olyan modellhez küldjünk fordítandó szöveget, ahova mehet, és ez jó minőségben lefordítja, nem lehet vele versenyezni. Minőségben sem, meg teljesítményben sem. Tehát ha tetszik, ha nem, ez így van. Tehát, hogy gyakorlatilag egy forráskódból olyan minőségű dokumentációt lehet írni, tehát, hogy az az élő ember, aki ezt meg tudja csinálni, az sokkal hasznosabb feladatokra tudja tölteni azt a 8 óráját, amit munkával töltene, mint hogy Word-be kitalálja, hogy nem kell 64 space-t nyomni, pedig egy tabot is lehetne. Hogy a kedvencem. Tehát, hogy sok olyan humán feladat van, részfeladat van, aminek a hatékonyság növelése az majdhogy nem evidens. Ez nyilván egy óriási veszéllyel is jár, és a legnagyobb veszély szerintem ez lesz, majd a végén erről fogok inkább beszélni, hogy egyrészt van egy
Van egy olyan kérdés, amit ugye feszegettünk, hogy kell-e programozó, vagy nem kell. Megírja a kódot a Cloud Code is, meg a Gemini is tud kódot írni, meg a Codex is, az OpenAI, meg a Copilot is megírja VS Code-ban, meg kijön belőle valami, amit vagy bemásolok, vagy egyből belenyúl, vagy le is dokumentálja. Tehát, hogy valamit csinálnak ezek a dolgok, hogy a Cloud Code az kifejezetten egész magas minőségben dolgozik, rettenetesen drágán, de ettől még jó. Tehát, hogy igazából nem az a kérdés, hogy fog-e tudni olyan kódot írni, ami nekem jó lesz-e, vagy megcsinálja, hanem mi van akkor, hogyha az nem jó. Észre tudom-e venni azt, hogy hol nem jó, ki tudom-e javítani, beleesek abba a hibába, amit általában a nyelvi modellek beleesnek, hogy ugye, mint az erdőben azt szoktuk mondani, hogy a nyelvi modell is úgy megy, szalad az erdőbe, de mindig elkap egy fát, és akkor így jobbra-balra, jobb kézzel, bal kézzel, és egyenesen sosem megy, mert mindig generálja magának az irányokat, de van úgy, hogy nem hajlandó elengedni egy fát, és van is erre egy angol kifejezés, amit a nyelvi modelleknél használnak, hogy a fa körül megy. Tehát, hogy ott megfogja a fát, és aztán az Istenért nem tud bele kiszedni, pedig már 54-szer elmondtuk neki, hogy milyen funkcióra lenne szükség, mit kéne csinálni. Ott kering, mint a molylepke a lámpa körül. Erre nyilván vannak mechanizmusok, de ilyen van. Előfordul, nehéz, nem lehet bele kitolatni, mert akkor visszafelé jön. Tehát, hogy vannak azért ennek olyan nehézségei, mint amikor annak idején megtanultunk járni. Tehát, hogy járni se úgy tanultunk meg, hogy így néztük anyut meg aput, hogy teszi a lábát, és akkor egyszer csak, akkor megláttunk egy labdát, akkor felpattantunk és elszaladtunk, hanem így fölkeltünk, azt orra estünk, meg fenékre, meg nem tudom, neki mentünk az ajtófélfának, és ez is egy ugyanilyen dolog, hogy fejlesztés közben igenis kell tudnom azt, hogy én milyen programnyelvbe fejlesztek. Tudnom kell kódolni, tudnom kell annak a logikának, tehát hogy bennem meg kell legyen annak a víziója, hogy mit építek. Hogy milyen komponenseket rakok össze, hogy fog zajlani az adatkommunikáció. Tehát, hogy nem lehet megúszni egy házépítésnél se azt, hogy hiába jönnek majd a 3D nyomtatók, amik nyomtatnak majd kábelt is a falba, meg vizet, meg vagy vízcsövet, meg biztos lesz. Tuti lesz olyan képesség, ami anélkül, hogy élő ember bemenne egy építkezésre, a végén ott lesz a vázába a virág. Biztos, hogy lesz. Ugyanúgy, ahogy autópályát is építenek a kínaiak már élő ember nélkül, tehát el lehet engedni, és akkor arra autópálya, és akkor lesz belőle autópálya lefestve, meg korláttal, meg mindennel. Biztos, hogy elérjük azt az állapotot, hogy lesz olyan, ami házat is épít úgy, hogy lesz rajta padlószőnyeg, meg mikrofon, meg én nem tudom, tuti, mert efelé megyünk. A fejlesztés is olyan lesz, hogy meg tud épülni egy szoftver magát, tehát hogy úgy magától, hogy nyilván hajtja valami, egy mechanizmus, beletart majd valamennyi ideig, jelenleg is, ha cloud kóddal csináltatunk egy komplexebb fejlesztést, a komplex alatt értem azt egy webes alkalmazást, amiben be lehet jelentkezni, és az csinál valamit, ez fél óra. Sok is, meg kevés is. A kevés az átfutásban, de ha baj van vele, akkor a fél óra alatt rettenetes mennyiségű kódot tud írni egy nyelvi modell. Most abból kibagarászni, hogy ott mi jó, mi nem jó, fejlesztői tudás nélkül nem fog menni, átgondolt rendszertervezési képességek nélkül nem tudjuk, hogy mit csinált. Kapunk egy ilyen nagy fekete kockát, ami lesz egy gomb, bekapcsoljuk, és akkor így vagy megy valahova, vagy forog, vagy színes, vagy zajos lesz. De hogy így mit csinál belül, anélkül, hogy fejlesztők lennénk, ezt nem fogjuk tudni. Tehát nem lehet megúszni azt, hogy az ember, ha informatikába, mesterséges intelligenciával dolgoztat, ki kell, hogy tudja nyitni a motorháztetőt, és tudja, hogy mit lát. Ezt nem lehet megúszni. De igazából az, hogy valaki leüljön, és hetekig egy texteditor-szerű felületen gépelje a karaktereket kódírásként, szerintem annak vége van. Ha tetszik, ha nem. Mert a legnagyobb cégeknél se írnak már élő emberek kódot, hanem inkább terveznek funkciókat, beemelnek meglévő kódelemeket, tehát hogy igazából átformálódott az építkezés, és használnám ezt az élő épület, vagy az igazi épület, meg a szoftverépület tervezés közötti analógiát, mert ott is architekt van, szoftverarchitekt van, építész van, tehát hogy az építész tudja azért, annak ellenére, hogy ő nem fog malteros kanalat, meg nem vésőt fog a kezébe, és nem vési ki a villanyvezetéknek a hornyokat a falban, ő azért tudja, hogy az ott van, vagy ott lesz. Meg a tűzjelző berendezésnél is van fogalma arról, hogy nem lehet össze-vissza kábelezni az álmennyezetbe a sprinklert, mert hát mi van akkor, ha valaki kitalálja, hogy ezt a gipszkartonfalat tegyük odébb 2 méterrel, mert itt nagyobb terem kell.
Tehát annak van következménye. De nem biztos, hogy annak az embernek, aki eddig ezt a gipszkartonfalat ütötte, vágta, annak lesz munkája, mert lehet, hogy helyette megcsinálja valami. És ez a fundamentális váltás itt, hogy igazából az a fajta ilyen, nagyon csúnyát fogok mondani, digitális közmunka. Amikor leülök, és akkor kapok egy fejlesztői specifikációt, és az a dolgom, hogy ezt egy hétig üssem. Hogy a végén abból legyen egy kód. Na, azt szerintem az nem így lesz, vagy már nem így van, vagy mivel az ígérete megvan annak, hogy az ne lehessen így, ezt tolni fogja a piac maga előtt rettenetesen, mint a hótoló, hogy az jöhet ide, aki nem akar itt nekem hetekig váratni engem, hogy lássak valamit, hanem mutass valamit. És ugye ismerjük a világot, hogy itt a legutolsó legjobb élményünk lesz a minimális elvárásunk legközelebb. Tehát egyszer utazom egy kényelmes taxiba, ahol van hideg ásványvíz az ajtóba, akkor utána várni fogom, hogy legyen egy hideg víz az ajtóba. Mert miért nem lehet beletenni egy taxiba mondjuk 15 ásványvizes üveget a csomagtartóba, és miért nem lehet odarakni? Hát mindegy, tehát ez az én nünükém. De ettől függetlenül az, hogy kell-e programozni tudni, az szerintem igen. Tehát nem olyan lesz az, hogy itt nem lehet. Biztos nem lesz igazam ebbe se, de gondoljunk bele, hogy vajon utána számolunk-e az Excelnek? Excelen kívül valamiben, számológéppel, papíron? Biztos nem. Mert elégszer megtapasztaltuk azt, hogy ezt ki tudja számolni. És biztos, hogy az IT-ban is lesznek olyan érettségi szintek, amikor már azt mondjuk, hogy ja, hát ide kell nekem egy olyan, amikor a Google-lel, meg az Apple-lel, meg a nem tudom, hogy bejelentkezek, akkor az kell. Egy ilyen checkbox, és akkor az van. De hogy az jó lesz, hát működik, nem? Egyszer megnéztük, 100-szor megcsináltuk, 101 egyszerre nem fogom megnézni, hogy jó-e, de tudom, hogy ugyanaz lesz. Tehát a mikróba is megnyomom a gombot, nem ugrok félre, hogy felrobban-e vagy sem, mert tudom, hogy meg fogja melegíteni a levest. Megnyomtam már 1000-szer, és 1001 egyszer se fogok félreugrani, mert lehet, hogy elsőre olyan furán nézek rá, hogy zsizseg, meg meleg, meg forog, meg nem tudom, de hogy megszokjuk. És ez is olyan funkció lesz, ami szépen elkezd majd megérni, mindjárt befejezem, és vannak olyan dolgok, amik szerintem, most nyilván arról lehetne beszélni, hogy ilyen ultra lelkes mindenki az AI kapcsán, de vannak olyan dolgok, amikre akármilyen okos nyelvi modellt meg AI-t fogunk, meg nem fog tudni válaszolni. Például az, hogy jön a vibe coding, meg programozunk, meg nem tudom, 98%-át a kódnak a nyelvi modell írja, vagy egy szolgáltat, kié a kód? Elrakja magának a Google, vagy nem rakja el a Google magának? Milyen furcsa, hogy megjelennek az új szolgáltatások állandóan a Google-nél, meg az OpenAI-nál, amit egyébként valamilyen módon az open source felkap. Tehát, hogy hova mennek az információk, meg ki mit csinál ezzel, majd kivágjuk, meg nem tudom, az én saját véleményem, tuti ellopják. Az összeset. Tehát én is így csinálnám, ha lenne egy tök jó modellem, meg egy platformom, ahova az emberek bejönnek a saját ötleteikkel. Biztos, hogy lenne mechanizmusom arra, hogy én hogyan szedjem ki magamnak abból a legjobb üzleti értéket, ahelyett, hogy csak mondjuk feltétlenül a villanyszámlát kiállítom mindenkinek token alapon. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ilyen van, meg ez egy kérdés lesz, hogy igazából kié az IP, amikor én fejlesztek valamit. Biztos vannak jogászok, akik erre helyből tudnának válaszolni, meg valaki meg tudná nekem mondani, hogy miért nem értek ehhez, amikor ilyen kérdéseket feszegetek. Szerintem ez egy kérdés. A másik fundamentális kérdés szerintem, ez a junior kérdés. Tehát, hogy egyetemista lennék én most, egyrészt, tehát ha cég lennék, felvennék egyetemistát. Ha igen, mit csináltatnék vele? Mihez ért jelenleg, aki mondjuk végigülte az egyetemet? Arról beszélünk, hogy olyan dolgokat tanult, amire pont nem kell most már ember? Pont azt kéne tudja, amitől egyébként a vibe coding értékes, hogy üzleti környezetben meg tudja mondani, hogy milyen haszna lesz annak az alkalmazásnak, kinek csinálom. Fontos az, hogy ő ezt értse, hogy a Pythonba hogy kell, a nem tudom mit csinálni. Biztos? Tehát, hogy szerintem van egy olyan fajta helyzet, hogy egyébként persze,
Tehát, hogy igen, kell, hogy tudja, meg kell, hogy tudjon programozni is, meg nem tudom, csak hogy lesz-e lehetősége betanulni olyan helyeken, ahol eddig technológia hiányában egyébként én is megszenvedtem, meg cipeltem a táskáját tanácsadóknak 20 évesen, és árgus szemekkel figyeltem a flipchart táblát, meg a meetingeket, hogy kit, hogyan, miként, mit, hogyan csinálunk, terveztünk, rajzoltunk, ötleteltünk, elrontottuk, kijavítottuk, még egyszer elrontottuk, ügyfél elrontotta, vitatkoztunk. Tehát egy csomó olyan helyzet volt, amitől az ember így fölnőtt szakmailag, és azt, hogy hol lehet most felnőni szakmailag, az nekem kérdés. Tehát én ezt így nyitva hagynám, hogy hol lehet felnőni szakmailag, ha azt ígéri egy Base 44, vagy egy AI Studio, vagy a Claude, hogy ha írj ide egy promptot, hogy akkor kell neked egy ilyen alkalmazást, nyomd meg, főzzél egy kávét, azt mire visszajössz, kész lesz. Mert ugye ezt mondják. És így valami lesz ott, és csodálkozunk is, hogy csinál is valamit. Meg le is lehet tölteni a forráskódot, és ott van. Tehát, hogy nincs mese, ez nem egy ilyen, nem tudom, hologram, ami így pif, eltűnik, hanem az enyém, azt le tudom tölteni, tudom használni. Tehát, hogy igazából van egy ilyen helyzet, hogy műszakilag annyira ki vagyunk szolgálva, hogy pont azt a kilométert, amit egyébként meg kéne tudjon valaki szépen nyugodtan tenni szakmai fejlődés kapcsán, azt nem tudom, hogy hol fogja tudni megtenni. Hogy a cégek fel fognak-e venni embereket, és hagyni fogják-e őket, lesz-e türelmük. Tudja-e finanszírozni azt, hogy valaki betanuljon? Meg kitől? Attól, aki soha nem használta azt a technológiát, amit most mindenki használ, tanulja meg ő, hogy most akkor hogy? Tehát, hogy na mindegy, szóval csomó kérdés van. A másik, nem tudtam jobban tenni ki, talán biztos van jobb szó, az a mentális egészség, hogy át lehet esni van egy barátom, aki azt szokta mondani mindig ilyen nagyotmondó embereknek, hogy ez csak a multiknál felszedett alaptalan önbizalmad mondatja veled. És ebbe is van egy ilyen, hogy azt hisszük, hogy igazából alkalmazásfejlesztők vagyunk, de nem láttuk a kódot se. És egy csomó ember ígéri azt magáról, hogy én vagyok a nem tudom milyen fejlesztő cég, és akkor leszállítom, és nem tudom. Az, hogy Jira ticket mond neked valamit? Tehát, hogy biztos, hogy lesznek olyanok, akik így végig rongyolnak a LinkedIn-en, meg a Facebookon, és ilyen nagyon ígéretes dolgokat tesznek magukról, és ilyen is ekkora szivárványt tudnak húzni, amire ilyen csillámpónig fognak csúszkálni mindenféle szoftverígérettel, és biztos, hogy lesz köztük olyan, aki egyébként tudja, hogy mit csinál. Meg biztos lesz köztük olyan is, akinek fogalma sincs arra, mit csinál. Csak azt gondolja, hogy ő promptol egyet, és lesz egy alkalmazás, és majd van valaki, Jóska letölti, megnyomja a gombot, az elindul, azt csináljátok, mi meg kiszámlázzuk. Sokkal kevesebbért, mint a többiek, akik tudják is, hogy mit csinálnak. Biztos, hogy tele van a világ ilyenekkel, meg még lesz is. De hogy van egyfajta veszély is ebben, hogy hol lehet igazából ezt jól megtanulni, vagy lesz-e a piacnak türelme arra, hogy ezt így meg ügyfél oldalon, hogy ezt kivárja valaki. És így, ez a junior válság szerintem ez kérdés. És ugye egyetemen vagyunk, nehéz. Nekem van egy lányom, 23 éves, dolgozik is, tanul is, promptfejlesztő is, meg most tanul Pythonba is, meg nem tudom, tehát hogy így sok mindent kell megtanulnia, aminek semmi köze az IT-hoz, meg semmi köze a programozási nyelvekhez, hanem projektkilométer kell. Kell, hogy tudjon dolgozni emberekkel, meg kell tudja érteni azt, hogy amit csinál, az mit csinál, tehát hogy mi lesz abból, amikor azt elkészíti. És szerintem ez az egyik ilyen tanulsága ennek a vibe codingnak, hogy áttevődik talán a fókusz arról, hogy hogyan fog mondjuk maradjunk a Python nyelvnél, mert azt egyre többen, meg sokan használják, meg viszonylag egyszerű is. Ahelyett, hogy a Python bugyraiba merülnénk el, azon is el kell kezdeni gondolkozni, hogy mit is csinál, meg kinek is dolgozik majd az a Python kód, és annak milyen hatása lesz. Tehát, hogy sokkal inkább áttevődik a fókusz szerintem egy fölsőbb szintű gondolkozáshoz. Tehát, hogy nem csak a Józsi lesz, aki majd glettel, és akkor a Józsit nem érdekli, hogy néz ki a kert, meg bejön gumicsizmában, meg hiába tiszta a szoba, ő betrappol az ablakig, kigletteli, és kimegy. Az, hogy utána takarítani kell az egész házat, tehát, hogy ez a fajta szemlélet az IT-ban szerintem nincs már. Muszáj, hogy az ember elkezdjen gondolkozni komplett megoldásokon, és én csak azt tudom tanácsolni mindenkinek, hogy kezdj el ütni-verni ezeket az eszközöket saját hobbi projektre.
Mert azon lehet megtanulni, hogy működnek ezek a dolgok, meg ahhoz nem kell senki, csak az én saját ötletem. És azon keresztül meg lehet tanulni azokat a dolgokat, amik buktatók, és hogyha az ember éles környezetbe kerül, akkor sokkal könnyebben tud vele boldogulni. Öm, uff, igazából ennyit szerettem volna elmondani, köszönöm szépen a figyelmet. Nyilván itt a felvételt, meg a szlájdokat, ami itt a felvételen nem biztos, hogy látszik, meg kicsik a betűk, meg a képernyő sem egy nagy vetítővászon, de akit érdekel, annak nagyon szívesen még az előadáson kívül is el tudom mondani a saját gondolataimat, illetve mivel mi is ezen a területen dolgozunk, és használói, meg elszenvedői is vagyunk ennek a dolognak, ami a világban történik. Mindenkinek sikeres ilyen vibe jövőt kívánok, és reméljük, hogy ez kimozogható, meg igazából előre visz, és nem pedig hátra. Nem akartam semmiféle politikai töltetet belevenni, elnézést, ez véletlenül így jött ki, de nem szoktam én ezzel foglalkozni. Köszönöm szépen a figyelmet, és további szép napot kívánok mindenkinek.